Körülbelül fél percig. Zamira. Az esetben, hogyha énekelek veletek, nem mondjátok meg, hogy én rossz voltam, és ettem ebből a sok mindenből. Csak akkor nem mondjuk meg, ha jó Krampus leszel örömre. Oda adom, ami benne van, csak énekeljünk valamit. Nem? De. Segítsünk egymáson. Megtanítotok engem angliaiul, én megadom, ami benne van. De angolul. Az imént futottam egyszer a jövővel, azt mondta, hogy még a másik valóban van, nem ismerjétek. Hát énekelek magamba, csak hogy fitogtassam a tudásomat. Azt mondja, hogy Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. jó, ez tetszik. Még egyszer, hogyan? We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ez engem emlékeztet valamire. Ez a Mikulás? Nem az én bűnös nevetésem volt. A Mikulás nevetése. Mikulás? Én nem hiszem, hogy a... Ott sem mer elvenni. Szia, Mikulás! Szervusztok, kedvenc! Csak végre, hogy én is elérkeztem. Messzi földről jöttem én, hegyeken át, tüzeken át, hóvezőkön keresztül, hogy csupa jó gyerekekkel találkoztak. Hát jó gyerekek vagytok? Na! Hát nekem meg mi a bajom nekem? Megvert engem a hokedli, meg molesztált a gyerekeket, azt mondta rájuk, hogy rossont! Meg a többörtjük pedig nem is többörtjük, hanem inkább szép lényék. Igaz ez, gyerekek? Igen, az a ronda hokedli majdnem megette az összes... Tudok táncolni tényleg. Jaj, nokedli. A gyerekek azt mondják, hogy majdnem megetted a csomagot. Az meg az volt, hogy hokedli. az a hokedli volt, a miért az Igaz, hogy a gyerekek. Meg kell hallgatnunk még egy embert. Hát, ha látta még ezt valaki, mert nem tudom én így eldönteni, hogy mi az igazság. Igen? Hoppá! Nem halljuk, gyerekek. A Hedvig pedig próbálta lebeszélni őt a rosszaságról, de nem hallgatott rá. Mit hallok neked? Igaz ez? Nem, én csak meg akartam nézni, hogy mi van benne. Ha én majd beletittem az orromat, így elpárologtak belőle az anoncuborkák. Megették magukat. Megették. Csináltál-te már valami jót az életedben? Igen, Mikulás bácsi, tegnap átvezettem egy öreg nénit az úttesten. De remélem nem a piroson. De nem jött be autó sajnos. Megbocsájtsunk neki. Lopok nektek a szomszédos óvodából szalócukrot, na. Na jó, megbocsájtsunk. Most, hogy jó leszel. Akkor mi
mindig jó vagyok, tudod, hogy mindig jó vagyok. Ezt csak azért mondom magamnál, hogyha esetleg jönnek a legyek, amik csípkednek, így megint legeljem magam. Értem. Na akkor, no kedli, segíts nekem megtölteni a kutajt, mert valaki megette. Igen? Megette volna. Megette bizony. Na, gyerek, csongoljon! Na, várjatok gyerekek! Jaj! Mikulás bácsi, nem menjek én inkább. Azért mégiscsak fiatalabb vagyok, én 420 éves vagyok már. Bízok rád egy... Mutassátok meg, hogy tudtok angliaiul énekelni. Tudtok egyáltalán? Azt ismeritek el, hogy need is to a happy Christmas. Nem? Akkor a legtöbb nem enged rája a nyelven. Mit mondom? Az, hogy megetted a csócsót, van még benne. Azt mondja, egy a három elfogyott. Majdnem elfogyott, majdnem elfogyott, majdnem elfogyott. Bende. Zamira. Azt van, négy napnak vannak. Majdnem, nem egészen, csak Malacka nincs is itt, hát ha még itt lenne. Malackám ő jött ide. Énekeljünk már valamit, na. Nem úgy megy az, hogy azt mondja, hogy tudjátok, mit tanultam a azt mondja, hogy javítsatok ki a tévedet. Csingebers, jó így? Nem, Menjen bele a fülembe, menjen bele. Mert ugye jön a télapó, akkor amellett, hogy megettem ezt a sok mindent, mutatom azt is, az imént, ahogy a Mikulás jön a csomagokkal, elbújok, és majd tenni fogok valamit. Én nem vagyok itt. De fájad, öregom! Jaj! Van is egy májlik. Hol vettem cuki? Jaj! Ott van egy cuki. Jaj! Na! Bende lila. Egy! Várjatok türelemmel, gyerekek! Azok még egy párnak! Az egy, az nagy szám. Egy csomag az még nem csomag. De belop be. Ott vagyok, mert egy csomag az még nem csomag. Ne futok már! Lila, gyere. Kettő! Na!
Hozok még egyet azért. Jaj. Lesz, majd ha összegyűlik. Annyi, hogy én azt mondhassam, hogy na, ez bár valami, mert mondjuk ha 3 csomagban szembeszélhetni, elveszek egyet. Zamira, gyertek hátrébb. 3, 1, 2, 3. Nem számolgatom többet, mert elmegy az egész nap. Jaj. Hozok még egyet. Most vagy soha? Tüsítoztok! Miért tüsítoztok? Ellopta az egyik csomagot a Krampus. Ellopta? De hát itt van mind. 1, 2, eltűnt az egyik. Ellopta a Krampus. Ellopta a Krampus. Jaj, hát megígérte nekem, hogy jó lesz. Mira, hát te mit keresel itt? Én? Hát így csak úgy mászkálok, meg sétálgatok, meg... Ellopta az egyik csomagot. Jaj! Na majd te elkaplak te! Azt mondta nekem, hogy jó leszel! Jaj! Jaj! El kell kapni! Gyerekek, segítsetek nekem! Nagyon gyorsan! Jó. Legyen az, hogy kitalálunk valamit, hogy hogyan kaphatjuk el ezt a Krampus fiókát. Adjatok ötleteket! Egérfog. 3. Egy hálót. Van benne valami! Kötél! Most kötéltek, gyerekek! Hadas pillanatban lecsapnék a fúrát. Na, elfúrjuk ide oldalra. Jaj, most havaduljak. Beülök közétek. Gyertek, beülök közétek. Így. Hát, ha nem vesz észre. Jaj, ha előjön, akkor lecsapunk rá. Itt van. Elment a Mikulás. Elkapunk téged. Elkapunk téged. Jaj, most látom, milyen szép piros szőnyegetek van, akár egy Mikulás is elbújhatna benne. Hogy nézzetek oda? Itt valami. Hát nem is hagyott mindent nekem, hogy milyen rendes ez a Mikulás. Jaj. Mikulás, belebújtál a piros szőnyegbe, miért csináltad ezt velem? Csak itt akarsz, csak úgy a gyerekektől. Ez szép dolog ez. Meg akarnak Mindennek volt. Mit csináljon vele? Börtönbe engem egy ilyen rettentően rossz Krampus. Na, gyerekek, mutassatok példát, hogy mit szoktatok ti otthon csinálni. Milyen jó dolgokat csináltok. Hol lesz magadni, neked is így kéne viselkedni. Az én anyukám hány éves? 4250 éves. Ennyi év alatt nem történt semmi. Ő szokott mindig engem bedobni a forró tűzzel teli vaskútba. Aztán megjavulok körülbelül 2 napig. Nagyon jó. Jaj, bocsássunk meg neki szerintetek. Igazán,
megbocsájtunk neked. Igen, tudom. Segítened kell nekünk. Igen, segítek. Behozod a puntonyokat, Igen. és énekelsz vele meg nagyon-nagyon szép. Jaj, muszáj tényleg.